Sziasztok srácok, köszönöm nektek, nem fogom abba hagyni, még jobban bele fogok húzni a videózásba. Ma itt van ez a videó, amit felraktam tegnap, van 8 megtekintés, 3 like, persze egy dislike, de mindegy. Itt van, ne hagyd abba Péles, köszönöm szépen, és jött 2 feliratkozó, köszönöm szépen nektek. Rátok is megy a subscribe, gyerekek. Köszönöm szépen, nem fogom abba hagyni a videózást, a James GT elment a kurva anyjába, bazd meg. Köszönöm szépen gyerekek, tudtam, hogy ti nem vagytok ilyenek. Aki jói, köszönöm szépen a feliratkozást, tényleg ebben nagyon sok támogatás, még 20 feliratkozó, az nagyon jó lenne a 20 feliratkozót. Képzeljétek el, itt lennénk ebből, ahol lakom utcában 20, hát elég sokan lennénk, ugye 20 feliratkozó és elég nagy nézőtábor nekem, 1000 feliratkozó, vagy mit tudom én, az arra még nagyon törekednem kell. És tényleg köszönöm szépen, ezen már is jönnek a megtekintések, és szerintem igen, van rajta 3 like és 1 dislike. Hát nagyon szépen köszönöm, végre egyszerűen nem tudjátok elhinni. Végtelenül nagy örömben vagyok. Hát ez egy hülye gyerek, ez jó van. Amúgy nem tudom, ennek van egy videója, egy intrós. Jó lett az intrója, nem mondom azt, hogy rossz az intro. Hát, igen, elég érdekes párbeszédet folytattunk. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a 2 feliratkozást nektek. Fel is iratkoztam rátok. Itt van valami Potrik, nagyon szépen köszönöm, és Agman Games. Meg is mutatom a csatornájukat egyben. Ő inkább szerintem ilyen androidos gémeket rak fel, igen. 3 éve is rakott fel videót, de az már elég jó. Az már elég jó. Agman Games pedig ő inkább ilyen, nem is tudom, ilyen online gémekkel játszik. Itt egy mesteremcés videója, amit a bazisba rakott fel júliusban. Szintén 28 feliratkozója van. Igen, itt van teljesen nagyon jó. Be is fogom lájkolni a videóját. Csak nem tudok írni. Köszönöm szépen gyerekek, ma is veszem fel a következő videót. Csak hát írjátok meg, hogy legközelebb mi legyen a videó, itt most felveszek valamit. És akkor hát képzeljétek el, írjátok, hogy mit szeretnétek, mivel ebből is fogok csinálni szerintem egy videót, meg hogy Minecrafton milyen sorozatot szeretnétek, én most végigcsinálom, még a sima Minecraftot is le tudom szedni, akár az 1.10-es verziót, és akkor Hexit, vagy valami ilyesmi, az nem nagyon értek hozzá, de jó. Tényleg megpróbálok most zenés videót, meg letöltök valami más felvevő programot, tényleg nagyon szépen köszönöm nektek, most egy kis reményt öntöttetek belém, hogy videót tudjak csinálni. Köszönöm szépen, sziasztok srácok, én jó, most mondom a mesteremcén az ismertem nevem Mr. Rainbow 12 lettem volna, amúgy meg Kristóf, sziasztok!